megy. Életet tett fel rá, hogy a harcos útját járja, sosem hátrál meg egy valódi bajnok Muay Thai-ban. Birics a vihar, ha jön zeng az ég és menj dörög, villámcsapásként ér. Ha megy a tért meg egy könyök, felpörög a meccs. Ha az adrenalin beütősi energia jár most át minden egyes betűt az aréna felrobban, ordít a rezsim szektor. Egy emberként állunk fel, ami ez neked szól. Egyik meccs sem játék, mint gigászi ütközet. Semmi sem véletlen, minden szikrát itt tűzkövet. Ha átlépi a kötelet, belere meg a ring is, elmosódik a határ. Ez itt ember vagy tigris, Birics. Jegyezd a nevet, mert ha eltalál egy ütése, szétreped a fejed. Ha még lesz egy menet ugyanúgy, végig pörög, mert a fájdalom átmeneti. A